kiveszem a belsejét. Igen. Várjál, mert itt van a másik hal is. Már lemostad? A másik halat betesszük ide. És majd ide tesszük be a belét meg minden. De már nem ér, ugye? De ér, csak most alszik. Akkor jó. Na, figyelj. Itt. Így megfogod a halat, mert nagyon csúszik, arra figyelj. Igen. Itt egy kicsit. Nem nagyon. Látod, mennyit nyomtam bele? Aha. Igen, ezt néztem is videókon, hogy nagyon picit nagyon kell. picit. Megfogod, és itt keresztben nagyon óvatosan, és így a két uszonya között, Igen. tehát a két uszonya között elkezded bevágni. Nem kell nagyon, mert Akkor megsérül a... igen. Csak És értve nagyon a el kés, lehet nem? vágni a kezét az embernek. Nagyon. Úgyhogy nagyon vigyázzál benne. De ez nem éretlen ez a kés? Hát most éreztem meg, de itt van egy ilyen izé. És akkor most egy mozdulattal megfog, az Így. kitépel az Így. egészet. Tehát először, hogy megfogod innen, fogod érezni, meddig megy a fala. Ez milyen érzés? Nem vagyok én ilyen egy gyilkos. Hát ő már gyilok. És ezt a belsejét nem lehet megenni? De a tejet meg szokták enni. Melyik a tej? Hát ez a fehér. Ja, fej. És a többi az mi? Ez máj, meg ilyenek? Hát persze, szív, máj, stb. Ha egy kicsi még marad, akkor így bele. Na most Igen. azért kell itt csinálni, mert itt állandóan kell a víz. Mivel itt állandóan olyan helyen vagy, hogy ha nincs víz, akkor tiszta vér leszel, meg nem tudom micsoda, úgyhogy teljesen kimossuk, hogy mindig tisztán dolgozunk, és a lehető legcsúszásmentesebben, mert abból nagyon csúnya baleset lehet. Vagy az beöled a fejedet. Hát, az egy dolog. Majd egyszer fog rángatózni. Tényleg? Aha, amikor a fejét vágom le, és a központi gerincúrt vágom át. Úristen, el fog ájulni. Nem fogsz elájulni belőle. Csak egyet rángatózik. Ma most is rángatózok, nem? Most nem csinál semmi. Ez azért jó, csak ez határeset. Na. Most először is na, Igen? itt kell beszúrni, és így Igen. nagyon óvatosan. De várj, most miért nem így csináltad, hogy így? Hát mert az egész pikkely. Hát nem egyszerű, hogy leveszem a pikkely. De, hogyha kevés a pikkely. akkor De csak mikor kevés a pikkely? Nem friss, vagy nem értem? Nem, az egy más típusú ponty. Aha. Tehát ha kevés a pikkely, akkor célszerűbb csak így. Igen. Jó. És akkor az a lényeg, hogy látod, be van szúrva, nem a bőre és a izé mögött. hús. A hús között vagyok. Igen. Tehát az is a bőre, csak Igen. a bőre meg a pikkely között van egy ilyen Igen. űr, amit szépen végigvágsz, és így húzod lefele, és egész ide a végéig. Ide az oldaláig. Így, de úgy, hogy ameddig tudod, belehúzod a kést, Igen. és akkor ott kivágod. Látod? Aha, értem. Végig. Biztos, hogy érted? Veszed fel? Persze, hogy veszem. Na. Most az egész, látod? Milyen szó? Aha. Aha. Akkor most jövök erre. Arra figyelj, hogy a kezed nagyon figyelj. Nagyon csúnyán fel lehet vágni. Na, csak most annyi, hogy Hát ilyenkor már, mint egy sima húst. most sima húst azért nem, mert ez nincs nagyon fogása. Ez csúszik nagyon? Hát igen. És akkor most itt megint belemegyünk, ameddig csak lehet. Odáig, látod? Itt a kés vége, itt, és akkor megyek odáig. Tehát ameddig lehet, az egészet egybe le tudom el, az a profi, aki az egészet egyszerre le tudja venni. Mert az már valószínűleg nem először csinálja. Tehát ennyi, hogy végig kell vágni. De nem is büdös, tehát nem ez az erős halszag, nem? Hát van egy ilyen pocsolya van sajnos a izének. Amit nem vágsz el, azt még így. Hát, mint egy sima húst.
Hát igen. Itt már nem érdekes, ha ki, meg utána azt már úgyis levágjuk a fejét. Na, tessék. Ezek már csak úgy rajta vannak, ezt majd lemossuk. Akkor megfordítjuk, és akkor kezdjük előre. Itt, ameddig, itt nem az a lényeg, hogy az elsőnél, a második sornál is lehet. Amelyiknél bekapja. Csak az a lényeg, hogy ne a húst vágd be, mert érezni kell, hogy ez hol megy. Tehát óvatosan csinál. Így. Ha esetleg valahol nem vágtál át, akkor még itt átadod, és akkor szépen megyünk tovább. De akkor nem volt egy összetett kaja, nem? Hogy ez a rántott hal, úgy is rég volt már, nem? Hát meg te mondtad, hogy ezt akarod enni. Hát azért is, mert szeretem, meg azért is, meg át tudok gyakorolni. Nem? Igen. Most azért pont ez lesz pénteken. Nem hiszem, azért mondjuk. Hát ha egy ilyennel egyből nekiállnak, akkor igen. Lehet, de ebben nem hiszem, mert ebben csak akkor kiszűrik egyből a... Ja. Mondjuk ilyenkor akkor a szakács lesz előnyben, mert már biztos, hogy csinált ilyet többször. Tehát olyan nincs, hogy egy szakács még nem csinált ilyet, tudni. De ez egyébként a henteseknek a dolga? Szakácsnak. Szakácsnak minden... De minden halat úgy kell filézni, nem? Nem. Én úgy tudom, hogy úgy láttam, hogy az összes halnál ugyan csinálták, hogy itt bevágták, úgy le a filét. Igen, a filét igen, de nincs ennyi, tehát így nem nagyon szoktak pikkelyezni. Hát ha esetleg marad itt, és azért arra figyelj, hogy itt ne az egész konyha legyen pikkelj, mert akkor anyád kitér a hitéből. De ez sok az a hal? Már hogy sok? Hát, hogy kirántani. Dehogy is, hát filézzük, úgyhogy nem lesz a sok. Jó, akkor nem így ebbe a... Ez milyen alak? Patkó. Nem patkó. Nem patkó, mert... Akkor szálkás. Akkor szálkás, és most nem lesz szálkás. Na, most jön a fej. Most egy kicsit itt, tehát itt van egy ilyen kis, itt még a kopoltyú, vagyis ez a fejrész, ez keményebb, és egy kicsit beljebb. Puhább. Egy kicsit beljebb megfogod, de határozottan, tehát nem megcsúszik a kezed és vége. Úgy elvágod, hogy kész. Szépen össze bevágod és megfogod, figyelj majd mindjárt. Aha, nem láttad, már rángatod. De... Rángatott? Na persze, de csak egy kicsit. Akkor mutasd meg, hogy hol a keserű, hogyha ki kéne venni. És akkor itt van. Ha a keserűfogat akarod kivenni, csinálod? Ide benyúlsz. Igen. Itt a kopoltyúja. Igen. Itt a másik. Ide be kell nyúlni, így. Igen. Így. És ezt kifeszíteni. Igen. Igen. És az a sárgás valami, nem? Azaz. Igen. Akkor ezt hátra feszítjük. És ott van. Azt nem akarom, mert az egész szét fog. Na, az ott. Az. Az a sárga. És azból 2 van, nem? Egy. És az mit csinál? Az a rág? Keserű fogat, mit tudom, mit csinál vele. Itt még fölötte. Van még. Ami csillog, az még Pikkely. Pikkely. Úgyhogy... De könnyen legyen a pikkely? Hát igen, csak azért le kell szedni. Hát könnyen legyen, csak így visszafele kell húzni. Itt is van.
Meg ezt is tanították? Persze. Hát meg nagyon sokat csináltam, tehát nagyon sok halat, mert beküldtek minket a halasba, ott volt egy akkora úszó, egy ilyen hal, mint amit ott láttál, egy halmedence, tehát egy akváriumszerű, mint ott, amit most az Osamból tuszkáltak, csak mondjuk még egyszer akkora. Igen, és azt kell megcsinálni? Hát nem azt. Hát azt mondta, hogy mit tudom én, most csinálják meg, mit tudom én, 20 pontot. Na. Még utána majd kicsit megnézzük. És a hasalját azt is le kell vágni, ugye? Mit csinálják? Hasalja. Itt. Ezt. Azt. Az ilyen zsíros valami, nem? Nem zsíros valami, hanem hát ott az uszonya. Ott is van egy ilyen uszonya. És mindig így mosd le, szépen tisztán dolgozunk. Eddig? Egyszerű? Nem bonyolult, csak figyelni kell. Az biztos. Na, most jön akkor ki is filézem ezt. Itt bevágod. Igen. De ezt még akkor is meg lehet csinálni, amikor a fej rajta van? Meg, de így egyszerűbb. Mert így egyből a filé lejön. És itt végig a gerinc mellett kicsit bevágod. És akkor fogod látni, és akkor szépen egy kicsit meg kell találni az első tiszta részt. Nem egyszerűbb a másik késsel? Nem. Ez a filézőként állni. Hát jó, csak az már sokkal élesebb. Az abban nem volt abban a vízfofosba filéző. Nem? Na figyelj, gyere ide. Szerintem most gyere a másik oldalra. Úgyhogy ne vágd át a... Érezni kell, hogy hol van. Hát ez meg már olyan, amikor a húst szoktad, nem? Igen, de azért... Szép. Ott fönt, itt nagyon elég vékony. Itt a csontok mellett kell végighúznod. És minél több húst rajta hagyni. Utána lehet itt szépen. És itt a filé. És leveszed a bőrét, azt leveszed? Dehogy veszem le. Ez már színhús filé. Ebben van egy kis szápa, de azt majd szépen, hát amennyire lehetett, itt van egy kicsi, itt rajta hagytam. Mondjuk még egy tálcát? Vagy egy tálcát. Húsos? Nem, tálca. Tálca. Ez nem tálca.
És most ugyanígy. Valakinek az egyik megy jobban, egyik oldal, valakinek a másik. Függ, hogy mi áll kézre. Ilyenkor is csúszik? Hát annyira már nem azért. A pikkelyes rész csúszik inkább? Igen. Vagy nyomjam? Van, így hív. Videózik, akkor még tovább, ha veszem? Vedd fel.